PKN Audio végerősítők. Magyar fejlesztés, magyar gyártás, 3 év garancia, saját szerviz és kiemelt készülék támogatás. Több mint 20 év alatt a minőséget és a megbízhatóságot visszaigazolta a magyar és a nemzetközi piac. Minden készülékünket a professzionális felhasználás jegyében terveztük meg. Az XD széria azoknak, akik az egyszerű, letisztult, hagyományos készülékeket szeretik. Az XL széria már kijelzővel van szerelve azoknak, akik több szolgáltatást és visszajelzést szeretnének a hangrendszerükről. Most pedig megérkezett az új XL DSP széria. Minden, amit szerettünk az XL szériában, és még sokkal több. Az új XL DSP széria mindent egyben megoldás a széleskörű professzionális igényekre. DSP funkciókkal, UTP kábelen, helyi hálózaton keresztüli digitális audiójel bemenettel és kimenettel, széleskörű beállítási lehetőséget kínáló PKN DSP kontroll szoftverrel. Most megújítási lehetőséget kínálunk a forgalomban lévő XL széria átalakítására DSP-re. Az árakról és részletekről érdeklődj az elérhetőségeinken. www.pknaudio.com